az elektronikus sebességmérőkkel ismerkedhetünk meg, amelyek felépítése, működési elve eltér az elektromechanikus sebességmérőkétől. Az elektronikus sebességmérők a következő fő részekből állnak. A központi egység a számítógéppel, a tápegység, a be- és kimeneti egységek, a fordulatszámjeladó a kerékpár tengely végre szerelve, a sebességkijelző a mozdonyvezető számára, a kilométerszámláló, a frankfurti óra és a hozzátartozó tetőantenna. A központi egység nyomtatott áramköri lapokat tartalmaz, amelyeken a következő részegységek találhatók. Tápegység, amely a mozdony akkumulátor feszültségéből csökkentett, stabil feszültséget állít elő az integrált áramkörök számára. Számítógép az adattárolásra szolgáló EPROM-okkal, illetve a mozdony feszültségmentes állapota esetén a számítógép alapot tápfeszültséggel ellátó 3 voltos tartós elemmel. Be- és kimeneti jelek, interfészek egységei, villamos zavarhatások elleni védelemként galvanikus leválasztással és árnyékolással. Frankfurti óra a belső óra, a fedélzeti jármű vezérlő számítógép órája és a mozdonyvezető részére pontos időt kijelző digitális órák idejének szinkronizálásához, középhullámsávú rádiófrekvenciás szinkronjelvételével. Az elektronikus sebességmérők egy áttétel nélküli meghajtású jeladótól fordulatszám arányos frekvenciajelet kapnak. Ezt a jelet a számítógépre épülő központi egység fogadja, és matematikai műveletekkel meghatározza belőle a tényleges sebességet. A sebesség és az összegzett kilométer kijelzése szervókijelzőkkel történik. Ezen az elven alapul a sebességmérés a Hassler gyártmányú Telok 2200-as és a Memotel típusú sebességmérőknél. A Telok 2200-as sebességmérő központi egységében elhelyezett ipari számítógép a 2 darab optoérzékelővel rendelkező frekvencia jeladótól kap fordulatszám arányos 12 voltos négyszögjelet. Valamennyi járműtípusnál a maximális sebességhez tartozó maximális adófrekvencia jármű specifikus, amelyet a kerék átmérő függvényében egy szorzó tényező korrigál, és a belső idő felhasználásával számítja ki a számítógép a tényleges sebességet. A kerékátmérő adatait a számítógép a felhasználói adatokat és beállításokat tartalmazó konfigurációtól kapja, oly módon, hogy minden olyan esetben, amikor a kerékátmérő megváltozik, az erre kioktatott személyeknek a konfigurációban levő kerékátmérőhöz tartozó értéket korrigálniuk kell. Ez egyben azt is jelenti, hogy minden esetben tényleges kerékátmérő képezi a mérés alapját, így a mérési pontatlanság 1%-on belül van. A számítógép az így meghatározott sebességet több célra használja föl. Interfészen keresztül sebességarányos jelet ad a sebességkijelzők részére. 1000 méterenként impulzust szolgáltat a vezetőasztalon lévő kilométerszámláló részére. Működteti a sebességfüggő vezérlésű logikai relés kapcsolókat, amelyekkel a jármű különböző sebességfüggő áramkörei berendezései működtethetők. Ilyen például a nyomkarimakenő berendezés és az éberségi berendezés. Sebesség alapjelet szolgáltat a jármű hajtás vezérléséhez, amelyet a sebességkijelző meg is jelenít a mozdonyvezető számára, aki ezzel a kívánt utazási sebességet beállíthatja.
Adatot szolgáltat az adattárolók és más fedélzeti járművezérlő számítógépek számára. Az adattárolás módja az elektromechanikus sebességmérőknél alkalmazott papírra történő regisztrálástól eltérő, mivel itt az adatokat a számítógép a memóriájában tárolja. A menetadatok tárolása mintavételezéssel történik. A számítógép a fordulatszámadó jeleiből beállítható időalappal mintákat vesz, és ezekből meghatározza a sebességet, a gyorsulást és valamennyi regisztrálandó analóg és digitális jelértékét. Ez a mintavételezési gyakoriság 100 millisekundumtól több másodpercig terjedhet, attól függően, hogy milyen pontosság elérése a cél. A mintavételnél a számítógép megvizsgálja azt, hogy az előző mintavételhez képest az adatok bármelyikénél történt-e változás. Amennyiben nem, úgy nem tárolja le ismételten az adatokat. Amennyiben valamely adatnál az adatváltozás abszolút értéke a felhasználó által igényelt regisztrálási pontosságot meghatározó DBR értéket meghaladja, a számítógép eltárolja az adatokat az adattárolóban. A DBR érték százalékban adható meg, és tárolónként külön-külön beállítható. Így módon biztosítható nagy mennyiségű adat letárolása. Az adatok tárolása több, különböző funkciójú tárolóban történhet, és az össztárkapacitás 512 kilobájttól 3 megabájt kapacitásig is terjedhet, amelyen belül az egyes tároló kapacitása az összkapacitás terhére szabadon beállítható. A MÁV a következő tároló felosztást alkalmazza. Maradék úttároló a menetadatok legutolsó hányadának tárolására finom felbontású adatállománnyal, elsősorban esemény vagy baleset vizsgálatához, a MÁV-nál 24 kilobájt kapacitással. Hosszú idejű tároló a menetadatok tárolására 900 kilobájt kapacitással. Eseménytároló több meghatározott jel vagy esemény egyidejű előfordulásának rögzítésére 5 kilobájt kapacitással. Statisztikai tároló egyes meghatározott jelek, mennyiségek előfordulási számának rögzítésére 5 kilobájt kapacitással. Szolgálati adatok tárolója egyes meghatározott szolgálati adat, például a mozdonyvezető kódszáma vagy a vonatszám tárolására. Ezt jelenleg a MÁV nem alkalmazza. A Telok 2200-as sebességmérő a mozdonyvezető részéről különösebb kezelést nem igényel. A berendezés üzemkészségét a központi egységen lévő csatlakozók egyikén jól látható helyen LED kijelző mutatja zöld színnel. Ezzel egyidejűleg a vezetőasztalon a szervó kijelzőnél a hibajelző lámpa nem jelez. Hiba esetén a berendezés kétféle jelzés megjelenítésére alkalmas. Ha a központi egységen lévő kijelző fénye felváltva zöld-vörös, a vezetőasztalon pedig ezzel egy időben a hibajelző lámpa villog, az azt jelenti, hogy a berendezésben egy közvetlen üzemképtelenséget nem okozó hiba lépett fel, azonban mielőbb intézkedni kell a hibaadatok és a menetadatok kiolvasására. Ha a központi egységen lévő kijelző, illetve a vezetőasztalon lévő kijelző fénye egyidejűleg folyamatosan vörös, akkor a berendezés üzemképtelen, és intézkedni kell a hiba javíttatására és az adatok kiolvasására. A
A hibaadatok kiolvasása a járműsorozatra és a kerékátmérőre vonatkozó beállítások a számítógép konfigurációjában, de legfőképpen a menetadatok kiolvasása egy szervizszámítógéppel és speciális programok segítségével a kezelésből kioktatott személyek, reszortosok feladata. Szerviz számítógépként hordozható akkumulátoros számítógép alkalmazható a központi egységgel egy RS-232-es típusú összeköttetéssel. A szervizgéppel, illetve a programmal a következő műveletek hajthatók végre. Menet és hiba adatok kiolvasása. A kerékátmérő és a pályaszám beállítása. A regisztrálandó kimeneti analóg és digitális jelek paramétereinek beállítása, a konfiguráció módosítása. Analóg és digitális jelek megtekintése, ellenőrzése. A különböző analóg és digitális jelek szimulálása, például a nyomkarimakenő kipróbálásához. A belső óra és a dátum beállítása és a frankfurti óra működésének ellenőrzése. A kiolvasott adatállomány táblázatos megjelenítése. A rendszer sajátossága, hogy a kiolvasott adatok a kilométeróra szalaggal ellentétben grafikus formában kiolvasás után rögtön nem jeleníthetők meg. A megjelenítéshez egy kiértékelő, úgynevezett TAS program szükséges. Amennyiben a hordozható számítógép a TAS program futtatására nem alkalmas, úgy azt egy legalább 4 MB RAM kapacitású stabil számítógépen kell futtatni. A TAS program a következő funkciókat biztosítja. A floppy lemezre vagy Winchesterre kiolvasott nyers adatok tetszőleges bontásban történő archiválása. A nyers menetadatok feldolgozása kiértékelhető adatállománnyá. A menetadatok táblázatos vagy grafikus megjelenítése képernyőn, illetve nyomtatón. Különböző keresőműveletek, jelentések készítése. A menetadatok megjelenítésének formátuma és az adatok pontossága jelentősen eltér a kilométeróra szalagtól. Táblázatos megjelenítésnél az adatok időrendi bontásban jeleníthetők meg. Az analóg jellegű adatok abszolút értékükkel, a digitális jellegű adatok egyes logikai állapothoz kapcsolt betűk jelzésével jelennek meg. Az adatok megjelenítése történhet képernyőn, illetve tetszőleges példányszámban, nyomtatásban is. A grafikus megjelenítésnél az adatok időrendi és útfüggő bontásban egyaránt megjeleníthetők. A megjelenített adatok a mintavételezés legkisebb egységének mértékéig tetszőlegesen nagyíthatók, amelynek megfelelően a kép koordinátái az alapléptéktől és a nagyítás mértékétől függenek. A regisztrátum felső részén a jármű és a kiértékelés adatai vannak. A középső részen a következő analóg jellegű adatok helyezkednek el: sebesség, gyorsulás és fékhengernyomás. Az alsó részen a vonat befolyásoló digitális adatai vannak. A kinyomtatott ábra mérete a nyomtatótól és a nagyítás mértékétől függ.
Ugyancsak az elektronikus sebességmérők családjába tartozik a Memotel típusú sebességmérő, amely az elektromechanikus sebességmérő házméretének megfelelő házba integrált számítógépre épülő berendezés. A Memotel típusú sebességmérő a következő fő részekből áll. Tápegység, amely a jármű akkumulátor feszültségéből csökkentett stabil feszültséget állít elő az integrált áramkörök számára. Számítógép a processzorral, az adattároló EPROM-mal és a jármű feszültségmentes állapota esetén a távfeszültséget biztosító kondenzátoros energiatárolóval. Be- és kimeneti jelek interfészek egysége villamos zavarhatások elleni védelemként galvanikus leválasztással és árnyékolással. Belső adattároló, amely a menet, illetve a menethez rendelhető adatok rögzítésére szolgál, oly módon, hogy a regisztrált adatok utolsó hányada a konfigurációval együtt a belső tárolóban marad. Míg a többi adat az energiaforrással nem rendelkező adatkazettára kerül. Sebességkijelző a kiegészítő kijelzővel, amely a mozdonyvezető számára mutatja a pontos időt és a dátumot. A sebesség pontos, aktuális értékét, a göngyölített kilométerállást és a berendezés adattárolási és belső működési hibáinak kódszámait. A Memotel berendezés a jármű sebességét a Telog 2200-as fordulatszámadójával megegyező típusú és ugyancsak a jármű kerékpártengelyének végén elhelyezett fordulatszámadótól kapja. A fordulatszámmérés és a sebesség meghatározás elve és módja megegyezik a Telog 2200-aséval. A két vezetőállással rendelkező járműveknél a második vezetőálláson egy úgynevezett slave kijelző van elhelyezve a sebesség és a kiegészítő információk jelzésére a mozdonyvezető számára. A Memotel a sebesség meghatározásához szükséges járműadatokat a konfigurációtól kapja. Ez azt is jelenti, hogy a kerékátmérő változást a konfigurációnál korrigálni kell, amellyel a tényleges sebességmérési pontosság 1%-on belül tartható. Az adattárolás egy 1,5 megabyte kapacitású adatkazettára történik. Ha ezt a Memotelből kivéve egy speciális kiolvasókészülékbe helyezzük, akkor a Telog 2200-as sebességmérő adatait kiértékelő programmal a Memotel adatai is kiértékelhetők, és a Telog 2200-as adataival megegyező formában megjeleníthetők. A Memotel típusú sebességmérő a mozdonyvezető részéről egyszerű kezelést igényel. A pontos idő és a kijelző leolvasása után a menetigazolványra kell bejegyzést tenni. A berendezés üzemkészségét a Memotel előlapján lévő vörös színű hibakijelzők sötét állapota jelzi. Működési hiba esetén, amennyiben az adatrögzítéssel van összefüggésben, akkor a baloldali jelzőlámpa villog. Fatális hiba esetén a jobboldali jelzőlámpa folyamatosan világít. Mindkét esetben intézkedni kell az adatok kiolvasására,
illetve a hiba vontatási telepen történő elhárítására. Vontatási telepen a hiba vizsgálata, a konfiguráció korrigálása, illetve a maradékút adatok kiolvasása az adatkazetta cseréjével, vagy egy hordozható számítógéppel történhet meg. A hordozható számítógépet a Memotelhez RS-232-es vonalon kell csatlakoztatni. A Service szoftver segítségével végezhetők el a különböző műveletek a Telok 2200-as sebességmérőnél bemutatottaknak megfelelően. Filmjeinkben áttekintést adtunk a MÁV-nál alkalmazott sebességmérő berendezésekről, bemutattuk működési elvüket és a kezelésükhöz szükséges alapismereteket.